Sziasztok, Nora vagyok. Tudom, hogy most csúnya fejem van, de most fürdöttem, szóval azért van ilyen fejem, ilyen ápolatlan fejem, és dolgozni voltam, és nemrég értem haza. Szóval igazából ez egy Sámán Király reakció videó lenne, ami, bocsánat, ha nem jó kedvű vagyok és egyebek. Szóval amúgy boldog vagyok, csak ilyen kedvem van. Szóval ugye a Sámán Királyról lenne szó, a Sámán Királynak a folytatásáról, amit nagyon régen abba hagytak, mikor még Magyarországon volt Jetix meg Anima TV. Igen, imádom a Sámán Királyt, az a második, amin felnőttem, az Inuyasha után. Szóval örülök neki nagyon, hogy folytassák. És már a végén, és tippeljetek, hogy melyik a kedvenc karakterem. Mindezt szeretem, de a fő kedvenc karakterem, őt várok. Igen, Zik. Zik a kedvenc karakterem, és láttam, hogy ő is vissza fog térni az előzetesben, amit most láttam épp a Sámán Királyról, ami jövő áprilisban fog kijönni. Az már azt hiszem két hete láttam a Facebookon, hogy lesz új Sámán Király. Remélem ide is eljut hozzánk Magyarországra, és tudom nézni tovább, mert nagyon sajnáltam én is, mikor vége lett a 64. részig volt a Sámán Király, addig idézték a folytatását, azt hiszem. Szóval sajnáltam Ziket, mikor meghalt, de örülök neki, hogy lesz Sámán Király, és reméljük, hogy ide is eljut Magyarországra, és Zik is benne lesz a Sámán Királyban folytatásként, vagyis újjá fog éledni, akkor úgy mondom. És igazából ennyit akartam mondani, és a végére akartam még elmondani, hogy mivel mondtam, hogy az én karakterem az világjáró, vagyis úgy mondván, hogy minden dimenzióba tud közlekedni, meg átmenni, az időben úgy tud menni, ahogy akar. Így, és mondtam, hogy neki mindenféle kasztja van, beleértve a sámán is, a Narashoma karakterem, és így pont Zikkel nagyon jó barátságban lesznek a gonoszszal, de ő megint úgy inkább így, meg jó barátságban lesz a többi sámánnal is, szóval nagyon bírják a fejét. Ott nem annyira vesz részt ott a sámánkodásban, inkább ugyanilyen bíró vagy micsoda szokott lenni a sámán meccseken, Narashoma, de csak akkor szól bele a sámán meccsekbe, ott ha már nagyon eldurvul a helyzet. De igazából így a többieket szoktam néha meglátogatni, meg Ziket. Zika az 15 éves, vagy mennyi éves a animében, amikor volt, és ugye Zika az vonzódik Narashomához, de Narashoma, mivel még gyerek, úgy mondván, ő nem veszik komolyan, vagy nem foglalkozik vele. Narashoma a Sámán Királyban Zikkel csak jó barátok, de Zik az próbálja megfűzni, de Nara nem kezd kiskölykökkel, úgy mondván, mert ő tiszta lelkű, és úgy gondolja, hogy nem helyes ő hozzá, vagyis ő rangjához képest. De Zik még azt akarja Narashomát úgy, hogy szolgáljon neki, vagyis segítsen elpusztítani a Sámán Királyt és mindent, amit akar Zik. De Nara az megint nem fog részt venni benne ebbe a pusztítatásba. Ő igazából mindenkivel úgy jóba van, meg el van a Sámán Királyságban.
még meg is szokta látogatni sűrűn a sámán királyt, mert majdnem olyan nagyon jó barátságban vannak a sámán királlyal, vagyis abban a sámán szellemmel. Szóval néha ott szokott lógni, meg a Szilva, meg a másikat nem tudom, hogy hívják, mert nagyon régen láttam a sámán királyt. Szóval az öreggel, vagyis a főtanácssal, vagyis az öreggel nem szokott nagyon beszélgetni, de igazából Narasolman néha szokta tölteni így a nyaralását, úgymondván, de igen, még Ziknek egy kis erőt ad is, hogy tudjon olyat Zik a sorozatban, vagyis az animébe, mert én ezt is tovább képzeltem a sámán királyt egy karakterrel, mert mondtam, hogy Narasolma az minden animébe kb. Beillene. Szóval még Narasolma kis erőt ad neki a végtelen hatalmából, hogy tudja változtatni úgy a kisgyerekényét felnőtté. Szóval Zik igazából úgy marad a hatalma, amit tud, meg minden. Ugyanolyan, vagyis egy kicsikét lesz erősebb sámán, mert Nara nem fog nagyon sok hatalmat adni neki, igazából. Zik az nem tudja legyőzni Narát, ugye, mert úgy mondtam, hogy végtelen hatalma van, szóval még ő se tudja legyőzni, és senki nem tudja a sámánok között Narasolmát legyőzni, de nem is próbálja senki, mert úgy malacok, bocsánat, úgy, hogy mondjam, Narasolma már úgy kívülről ilyen félelmetes karakter, vagyis látszik, hogy ilyen nem jó vele packázni, mert a halálán néz szembe, aki találkozik vele. És így inkább békén hagyják úgy, meg Narasolma nem szól bele a sámán király világnak a működésébe, ő csak úgy barátait látogassa meg, és meg nem betartja ott is az egyensúlyt kb. Szóval inkább ott csak vakációzik, úgymondva. Szóval igazából Nara csak annyi erőt ad Ziknek, hogy kicsit erősebb, szóval tudja váltogatni a vagyis a kisfiús énét, vagy hogy mondjam, a 15 éves, vagy azt hiszem 15 éves Zik az animébe. De mindegy, tudja a kisfiút meg a felnőtt énét így váltani. Szóval igen, Narasolmához meg igazából Zik az vonzódik, meg nagyon jól el vannak, de Narasolma hidegen hagyja, vagyis Narasolmát Zik az hidegen hagyja, mert nem érdekli, csak olyan nagyon jó havarok, de nem vesz részt ebbe a pusztításába, mert Zik az próbálja magam mellé állítani, hogy a csapatába kerüljön, mert ugye egy ilyen erős karakter mindenkinek jó lenne, meg kellene Narasolma. De igazából ennyi, szóval végre valami jó is történik a sok rossz után, de ezt én csak így elmondom, hogy én még őt beleképzeltem ebbe a sámán király történetbe, a régibe és a most is, a mostani megjelenés, vagyis mostani szériában a sámán királynak, és a régi szériájában a sámán királynak én beleképzeltem Narát is, szóval tovább gondoltam a történetet, de ez csak egy kis történet úgymond van Naráról és Zikről, de én igazából ennyit akartam, hogy örülök neki, hogy lesz sámán király folytatás, és reméljük, hogy a főgonosz, vagyis az én kedvenc karakterem visszatér, ha nem is Narával, vagy Nara nélkül, de
Az a lényeg, hogy lesz sámán király, és az jó. Igazából. Szóval ennyit akartam elmondani, hogy reméljük ide is eljut a sámán király, és tudjuk nézni tovább a Jónak a kalandjait, és a többi emberkének. Csak ezt így el akartam mondani nektek, hogy mi az én véleményem a sámán királyról. És köszönöm, hogy megnéztetek, és meghallgattatok. Nara voltam, és sziasztok!